Sziasztok srácok! Üdvözöllek titeket egy újabb videóban, ahol itt Londonban megkeresünk egy olyan céget, ahol át tudnak venni 19 raklap cementet, és nem tüzép. Mert hogy nem, nincs, tehát nincs neki telephelye. Nem viccelek. Megnéztem a Google Maps-en, és ha azóta nem építették át, mondjuk nem tudom, mikor az a kép, de ha azóta nem építették át, ez egy sima épület, és ott elvileg át tudnak venni 19 raklap cementet. Én ezt nehezen hiszem el, és nagyon, nagyon kíváncsi vagyok rá. Tehát a se parkolója, semmilyen nincsen az égvilágon. Két sávos út van, két irányú út, két sáv, meg azt hiszem a két oldalt van személyautóknak fenntartott parkolóhely. Úgyhogy, hogy ott hogy az Istenbe fognak átmenni 19 raklap cementet, ezt ötletem nincs. Aztán rájöttem, hogy olyan érdekesek ezek a cementes lerakók, szóval azért mégiscsak történik valami, nem csak depótól depóba, mint amikor a kólát visszük, mert ott nem igazán tud semmi érdekes történni. Egyébként ma rendesen kiütött a Cemexes melóból, mert ugye reggel felpakoltam, itt most le, innen átmegyünk egy másik Cemexhez, ott fel, rögbiben le, és ott fel, szóval ma rendesen kiütött a árurögzítésből, a spanizásból. De nincs ezzel baj. El vagyunk vele. Szépen lassan, óvatosan, fél óra, 40 perc alatt lekötöm, nem sietek sehova. Azt mondja, hogy itt azt mondja, hogy jobbra kell majd menni. Na, hol a? Ja. Itt a lábam alatt kerestem a gubut, aztán rájöttem, hogy ez ennek karos van, bajusz kapcsoló. Hol kell itt jobbra forduljak? Ja, hogy arra? Aha. Ilyen helyen nincsen lámpa, ennél sokkal szarabb helye, vagy sokkal, nem az, hogy szarabb helyeken, hanem olyan helyen, ahol nagyobb szükség lenne rá. Vagyis, na, pont nem jól mondom, ahol kisebb szükség lenne rá, ott is van lámpa, erre itt nincs. Most már megyek, ha jönnek, hanem. Azt mondja, hogy itt jobban. Azt mondja, balra menjek, és az út végén azt mondja, jobbra, ó, már látom a táblát ide, hogy nem lehet bemenni. Figyelj, mennyi minden van alatt a kiírva. Papicsába. Hát akarok menni, ki akarok innen menni. Azt mondja, hétfőtől péntekig, éjféltől reggel 7-ig, aztán 9-től éjfélig, aztán szombaton éjféltől reggel 7-ig, majd délután 1-től éjfélig. Vasárnap soha nem lehet bejönni, illetve kivéve permit holders, az azt hiszem az az, hogy akinek engedélye van. Azt gondolom az Edis Tóbátnak csak van engedélye. De teljesen mindegy, mert azt mondja, hogy 7-től, tehát most be lehet menni. Igen. Ugye ma kedv van. Szóval este 9-től éjfélig nem lehet bemenni. Hát gondolom a lakóházak miatt. Vaj, hogyha egyszer lesznek Tesla kamionok, meg most már más gyártók is mutatják be a prototípusokat, akkor lehet, hogy majd ezeket eltörlik. Hang nélkül fogunk suhanni. Vagyok abban a szerencsés helyzetben, hogy én még valószínűleg fogok olyanokat vezetni. Azt mondja, balra 3-6-os tábla, de szerencsé, hogy nem arra kell menni. London, belváros. Hogy imádom én ezeket a londoni lerakókat. Szedjet, be kéne menni.
Jó, hát jönnek arról kamionok, amerre megyünk. Négy méter magas a pótkocsi, ez az X-etés pótkocsi, ez fix 4 méter, meg a T-etés is. Úgyhogy elméletileg nagy baj minket nem érhet, a Navi meg 4.50-re van állítva. Mert 4.50-nél magasabb pótkocsink aztán nincsen, vagy a hátés az 4.60? Hát én nem is tudom, ezt ritkán szoktam vinni hátés pótkocsi. km. Mennyi ember? Azok hova állnak sorba? Valami boltba? Vagy nem, a bank az még nincs nyitva. Hát nem az, hogy kijárás tilalom van, csak hogy még a csoportosulást azt még nem engedték meg. Ebből a 2 métert meg kell tartani, meg hogy aki tud, az menjen autóval munkába, de az hiányzik nekünk, még több autó legyen az úton. Kerüljék a tömegközlekedést. Ez itt Ilford, ahol most vagyunk, Londonon belül. Ilford, de azt tudom már, arra mentem a múltkor, ahhoz a tököm tudja milyen izé, mi az tüzépre, ahol ott se volt parkoló, az utcán rakottak, megvan, emlékszem rá. Tudtam, én voltam már itt Ilfordban egyszerre, ismerős volt a neve. Rossz hely egyébként ez a London, csak szar helyen van. Mert itt aztán az égvilágon nincsen. Nekem, aki szeret kirándulni, meg túrázni, ez elég fostalicska helyen van. Hát innen kurva messze van minden. Hát még tőlünk is messze van minden. Onnan is 1 óra a Malvern Hills, és ez még csak a Malvern Hills, a Peak District már 2. Hát innen 4. Tehát az hogy? Itt tényleg nem tudsz csinálni semmit. Mármint én nem nagyon tudnék itt magammal mihez kezdeni Londonban. Hát biztos. Seven Kings, na nézzük. Azt mondja, hogy nem, akkor én megyek. Mondja, megjöttem mindjárt. Na figyelj! Itt a tüzép. Mindjárt mondom melyik. Zöld színe van. Zöld színe van, de nem ez. Hanem... Nem ez. Hát itt nekünk meg kell állni, ha tetszik, ha nem. Tehát itt mi nem tudunk mit csinálni. Majors Boulders. Mi az Isten nyila az? Na, oda jöttünk. 19 raklap cement. Hol fog ez átmenni 19 raklap cementet? Istenem! De szerintem körbe kell majd menni egyébként. Majd gyorsan megkérdezem. Oké. A lényeg,
hogy oda be kell állni, oda, ahol az a kamion áll. De hogy nem tudunk addig beállni, amíg ott áll. És kérdeztem a sofőrtől, hogy mentél be oda? Hát mondom, nem ám állatmódjára bemegyünk szemből, úgy mint ez. Mert neki könnyű. Nincsen pótkocsia, vagy legalábbis könnyebb. Mert hát, utána hogy fogok kijönni onnan? Mert ott a legvégén, a sarkon viszont nincs annyi el, hogy ezzel a batárral elforduljak. Tehát a lényeg, hogy oda kell állni, tolatva, azt mondta a sofőr, hogy tolatva ment. És majd ott fogják leszedni. A cementet. Tehát ennél egy szarabb helyen nem is nagyon tudnék egyébként állni se. Mert hogy frankon foglalom az útnak a felét. Tehát ezt így szó szerint. Fizikailag foglalom az útnak a felét. De nem tudok mit csinálni. Nem tudok mit csinálni ezzel. Meg kell várni, azt mondta, hogy fél óra, azt megy el. Meg kell várni. Csak hát itt meg közben cseszegetnek azok, akik itt parkolnak baloldalt kis kocsikkal, meg a furgonokkal, hogy amíg itt állok, nem tudnak kimenni. Szóval hol előre, hol hátra kell menjek, hogy kibírjanak menni még pluszba ők is. Ilyen helyre, hogy a picsába tudnak berendelni, ha egy nyerges vontatót. Ez katasztrófa. De várjál, és ide még be kell állni. Tehát ez még semmi, de még majd be kell állni. Még valószínűleg fognak segíteni, lezárják az utat. Aztán... balra hátra, nem látok lófasz sem megint. Mindegy. Nem baj. Nem baj. De várjál. Ha megy. Jó lesz. Jó lesz, az ilyet szeretem. Nem unatkozunk. Ez a baj, ne lesse minden ez meg. Nem unatkozunk. Minden napra van valami. Azt mondja, ő jobbra fog menni, szóval itt megint frankon útban vagyok, vissza kell majd tolassak, mert nem bír kifordulni akkor tőlem. Nem is ez a baj, hanem az, hogy két irányból jönnek szembe. Ó, hallottad ezt, hogy kipörgettem? Jönnek szembe, egyszerűen nem bírnak megegyezni azon, hogy kinek van most elsőbsége. Hát annak van elsőbsége, aki szemből jön. Itt. De az a baj, hogy állat módjára nyomják, mint a hülyék. Tehát amikor látja, hogy jön szemből, akkor még jön, azt itt állnak meg mellettem. De ugyanez volt annó, mikor a Petőfi utcát csináltuk. Mikor még gépkezelő voltam. Régen. Na itt a másik furgon, látod, nem bír kimenni. Itt állok az útban. Ott is ez volt, lezártuk a fél útpályát, és egyszerűen ezen nem bírnak megegyezni, hogy akkor most kinek van elsőbség, az volt, hogy középen összetalálkoztak. No mi van? Így.
Ott annak volt elsőbsége, akinek nem volt lezárva a sáv, nyilván. Valóan. De hogy az emberek ezen egyszerűen nem bírnak megegyezni. Meg sietnek, mindenhol sietnek az emberek. Azt mondja, Tilbury. 115 mérföld. Na mindegy, majd visszakapcsolom, hogyha ezt a bűvész mutatványt csinálom, úgyhogy be kell állni. Mert ez meg azt mutogatta, hogy forduljak meg. Hát mi a francnak fordulnék meg egyébként? Egy az, hogy mi a francnak fordulnék meg, de minek? A másik meg az, hogy hol? Tehát ez... annyi körforgalom van, de annyi, hogy 100 méterenként van olyan, hogy 100 méterenként van körforgalom, de ezen az úton, na, találtam egy körforgalmat, arra kint a... az már Romfordban van, nem is Ilfordban. Na, ott van a legközelebb körforgalom. Egy olyan... hát... jó... szerintem 4-5 kilométerre. Ahol megbírnék fordulni. Na, jön a Chávez. Belecsapunk a lecsót. Adunk neki mindjárt. Hogy átállod, de nem lesz jó, mert nem fogok beférni. Vagy most mi van? Nem lesz jó, nem fogok beférni. Merre megy? De merre megy? Sehova, átáll túloldalra. Nem megy ez még sehova. Igen, valószínűleg nekem is át kell majd állnom a túloldalra, mert hogy két oldalról szedik le a... ez egy Porsche volt. Két oldalról szedik le a cementet, és valószínűleg nincs olyan targoncájuk, ami átér. Úgyhogy... na várj, most két oldalról jönnek, nézzed! Figyelj, mindjárt jön balról is. Mert közben balról kiálltak, szóval oda most be tudnék állni. Ha akarnék. Most két oldalról nyomják. Jön be a bazi nagy Mercedes Sprinterrel, be se fér, hallod? Fel a patkára, le a patkáról. Itt a másik. Tessék. Hát nem tudom, hogy álljak be oda. Az a baj, hogy... nem biztos, hogy előrébb vagyunk ezzel. Nem biztos, hogy előrébb vagyunk ezzel. Hát így meg aztán végképp nem, hogyha odaállnak. Egy bolond százat csinál. Meglátják, hogy egy valaki ezt csinálta, és akkor mennek utána. Na figyelj, most ebből az lesz, most hogy kimentem onnan, ebből az lesz, hogy megint beállnak mögém, nem fog tudni visszatolatni. Ugye?
ugye? Mert most én azt akarom, hogy akkor beállok a kis autóparkolóba, hogy legalább elférjenek, ne kelljen kerülgetni. Na, usom jön senki, most gyorsan oda lépek neki. Milyen gyorsan lehet. Ez tök jó, hogy van hátsó kamera az autón. Ez most az egyszer nagyon fontos, mert hogy fontos, inkább hasznos. Látom, nézd. Ott az a Passat, és hogy odáig mehetünk. Így. Így, és akkor onnan kibír majd fordulni. Valószínűleg én meg majd azt fogom csinálni, hát ugye így jobban el is férnek. Ja, mégis az jó ötlet volt itt beállni. Hogy oda ki kell húzzam teljesen, tehát ugye arra, és úgy kell majd visszatolatnom balra hátra. Kedvencem. Hát ez lesz a megoldás. Valószínűleg. Így ez még egy érdekes dolog lesz, így, hogy jönnek két irányból. Eljött az idő. Most vagy soha. Bizonyítanom kell. Rátermettségemet. Ugye barátom kiáll, élete kockáztatásával megpróbálja megállítani a forgalmat. Aztán adunk neki. Sapkával, picsába nincs melege. Ugye maradjak, ne csináljuk semmit. Nem trafik marsal egyébként. Figyelj, megállítja a forgalmat. Így kell megállítani a forgalmat. Jelenünk neki. Kellene basszam az ívet, mert mennem kellett volna még? Na, jó lenne, ha látnék valamit, meg hogyha úgy mutogatna, hogy odaállna, hogy lássam, érted? Mondjuk, hogy lehet, hogy egyszerűbb lenne. Egy tükörbe se látok semmit, mert még nem is ott áll, hogy lássam. Szóval... Ennél lófaszt nem ér ez a... Nem látom a csávót. Hát hogy lehet, jó, mondjuk nem trafikmarsal, csak kinevezték annak, de hogy lehet így mutogatni, opa. Hogy lehet így mutogatni, hogy nem látom? Hát tiszta logika lenne. Minden szaron, na jó, most legalább látom.
semmi, hát bazd meg, ez a csávó. Ez a csávó annyit ér, mint szarnak a pofon, ezt egyedül is meg tudtam volna csinálni. És ott áll a pótkocsi végébe, hát itt kellett volna előttem állnia, és úgy mutogatnia neki, szerintem, na mindig. Még 5 perc, 17 másodperc. Nem látom, hát... Jaj, Isten, Isten. Pedig szerintem nem először csinál ilyet. Na mindegy. Na nézzük! Elraktam a cementet. Még a 45 perces pihenőm sem lett meg, de csak azért, mert át kellett állni egy másik helyre. Látjátok ott a távolban azokat a hajókat? Na, oda megyünk. Na, remélem jó kép. Van itt egy cementgyár valahol, el nem hiszed. Elég éjjetetlen. Itt még van egy Amazon is. Na nézzük. Turok Park, nem London, nem Ford, W, Tilbury, az meg azt se tudom micsoda. Mondjuk ez lehet, hogy a West, vagy a nyugati. Hát jó, de én nem tudom, mindegy, amúgy arra megyünk. Nem is egyenesen megyünk. Egyenesen a fel a hajóra. Nem nagyon szeretem én az ilyen helyeket. Utána meg elbaszok valami kijáratot, azt utána nem lehet majd csak egyenesen menni. Asda. Azt mondja, hogy ezt ki ne akarjon már menni. Hát én arra tippelek, hogy az az. Az tűnik cementgyárnak, de meg nem mondom. Ez a ferry, meg car parking, ez nem túl bizalomgerjesztő. Nem nagyon szeretem az ilyen táblákat. Kész, egyenesen nem is lehet tovább menni. Csak jobbra. Jó, de amúgy is jobbra akarunk menni, úgyhogy tök mindegy. Nem jó fele megy. A linkes Waberers-es nem jó fele megy. Mi megyünk rossz irányba? Szóval nézzük, van-e beléptető kapu? Nincsen. Akkor jó. Akkor bebírunk menni, anélkül, hogy bárki megkérdezni, hogy mi a francot keresünk itt. Nélkül. Police control. Hát legfeljebb megkérdezzük, hogy mi van.
Tehát azt mondja, menjek, és hát tudja. Tehát ugyan itt ki is tudok majd jönni a túloldalt, hogyha esetleg mégse. Ah, yeah. Hi mate, are you looking for the stomach? Stomach? Yes. Ennyi. Leszarják, hogy nem tudod, hogy hol van. Takarodjál az útból. Nem nagyon szeretem ezt a mentalitást. Mindegy, azt mondta, hogy menjek balra. Azt onnan majd fogom látni. Port of Tilbury, London. Azt mondja, hogy... Mondjuk a Navi szerint is erre kell jönni. Mondom én, ez lesz itt. Mi az Isten nyila gépezte? Azt a... Én azt mondja, menjek balra. Jézus! Jézus Mária, mik vannak. Na. Most mi megy, ja? Á, itt a Cemex. Tilbury. Ó, hogy ez itt a Cemex. Á. Ez volna az? Mondjuk itt van, hogy... Hát... Azt nem tudja a franc. Megkérdezzük! Ha nem, akkor ki, még akkor is kibírok menni. Megkérdezzük! Hát ezt frankon kötni kell, bármit is rak fel. Az meg magas, a többi meg nehéz. Mindegy. Mindig jobb, mint hogyha nem kaptunk volna semmit. Hi, Cemex? Sorry? Cemex? No, it's not. What's the address? No address. It's the location. Oh, the Cemex maybe. That one? That's Nippon Gases. Yeah. I need to go there. That side? Yeah. Down that side, yeah? Okay. No, most nem ott szemek. Ahol néztem azt a bazi nagy gépet, oda kell bemenni. Legalább megnézzük közelebbről. Az érdekel. Na. Jó, oké. Ja, mert ki volt írva a Cemex, de az nem, hogy most melyik irányba. Ezek sörös üvegek? Összetörve. Itt van a... Ez a gyár a Cemex mellett, és azt se tudja, hogy mi van mellette. Mondjuk nem kéne neki tudni, de azért mégiscsak nem. Hogy csak tudom bár, hogy ki van a szomszédban, nem? Mondjuk ő meg mondhatja, hogy itt a tábla minek bambáskodok ott, szóval... Port of
Tilbury terminál, látod itt a tábla? De hogy nem, ja, aha, ott már látom. Értem. Akkor... Ja, nem, ott volt a gép, akkor egyel arra kellett. Akkor nem, mindegy, akkor nem fogjuk látni. Ezt nézd meg, akkor a homlokrakodó. Mi az? Volvo? Hol van kanala? Úgy 5-6 köbméter. Na most kitanuljuk ezt is, mert egyébként fogalmam nincs, hogy itt mi van. Hogy itt még nem voltam. Először is keresünk valami irodaféleséget. Várjál. Azt mondja, nem ide kéne beállni. Nézzük, mi van kiírva. Igen. B-Bridges. Igen. Cemex driver, de jó, de én nem Cemex driver vagyok. Akkor mi van? Valószínű, hogy rá kell állni a mérlegre, mert amott is rá kell állni a mérlegre. Fel kell bevenni. Mindig leveszem a kamerát, nehogy aztán beköpjenek érte. Tudjátok, minden évben köpnek. Ó, valószínűleg rá kell állni a mérlegre, mert ott is mérlegen állnak, vagy rakodnak. Szóval nekem úgy tűnik logikusnak. Azt mondja, hogy wagons, tankers, derivers. Jó, akkor ezek mi vagyunk. Rácsesztem fel kell venni ezt. Full PPE-t. Nem is lenne ezzel baj egyébként, csak belülről ilyen gumis, ne azon át, gondolom. De viszont nem engedi ki az izzadságot, úgyhogy ez frankon beszokott nedvesedni belülről. Ez itt balra egy bazi nagy vas újrahasznosító cég. Innen látom az acélfelnéket, a kamionnak az acélfelnéket. Érdekes dolgok vannak itt, azért itt szívesen szétnéznék, de majd hát, ha úgyis el kell menni arra hátra, és akkor... Na! Na szavaztok, srácok! Visszatértem a nagy utazás után, hogy valahogy hónap elején volt videó. Azt hiszem, az, amit az előbb láttatok. Hát nem mostanában. És hát változások vannak, ami ezt illeti, hogy ez pontosan az, aminek látszik. Visszaköltöztem, pedig emlékszem rá, hogy hogy azt mondtam, hogy én már pedig több, soha többet nem, de muszáj volt. Vagyis hát nem volt muszáj, mert semmi sem az, de úgy voltam vele, hogy na, kipróbáljuk még egyszer, hát ha jobban megy, mint akkor. Több oka is van. Hát az egyik az az, hogy azért nagyon sokat kell dolgozni. Egy picit, hogy mit tudom én, azért ilyen 6 előtt mindig elindultam, és hát, és mindig 6 után végeztem, meg volt, hogy 7 után, meg volt, hogy még azután. Úgyhogy jó voltam vele, hogy nem igazán csinálok túl sok mindent. Azon kívül, hogy fürdök, meg eszek. Mi volt ez? Úgyhogy úgy döntöttem, hogy
Mert most, hogy elköltöztem, ugye a rokonoktól, most már van saját albérletem, kivettem egy kis szobát, egészen kis kicsit, nem túl nagyot. Aztán úgy voltam vele, hogy visszaköltözök ide, mert hogy úgyse csinálok én délután semmit, az, az igazság. Aztán, hát miért ne? Meg ez is az igazsághoz tartozik, hogy nem állunk túl jól, ami az éves, mit is, az éves kitűzött célt illeti. Nem mondok számokat, mert nem akarom elelőni a poént, mert majd lesz erről szó majd év végén. Úgyhogy addig megtartom magamnak, de maradjunk annyiból, hogy nem állunk túl fényesen. Úgyhogy kiszámoltam, hogyha fizetnek a... Hoppá, bazdmeg. Az ittalvásért, meg ilyenek, akkor még behozhatjuk a lemaradást. Meg hát a hétvége az amúgy is szabad, hát jó, most nem, mert most kértem munkát megint. Állandóan ez van, hogy hülyére dolgozom magamat. Úgyhogy már múlt héten is mondtam, hogy adjanak munkát, azt nem adtak. Most, hogy vége van a járványnak, azt mindenki vásárol agyba, főbe, megint hordjuk a kólát éjjel-nappal, azt nem adnak munkát. Tehát amikor Covid volt, akkor meg volt munkájuk. Osztott nő, majd jövő héten. Hát mondom, múlt héten is ezt mondtátok, hogy majd jövő héten. Hát én mit mondtam erre az autóra? Én mondtam nektek, hogy nem jó ez az autó, mert nem tudom hova tenni a laptopot, és igazam lett. Nézzétek meg, hogy most is... Ez még nem az én autóm egyébként, ez még nem a végleges. De meleg van itt. Bekapcsoltam a fűtést, és Skóciában vagyok. 12 fok van? Aztán. Skócia kimaradt a nagy utazásból. Baszogattak minket Walesben. Mert hogy Walesben meg Skóciában nem lehet még utazni, csak ez a 5 mérföld maximum. Aztán cseszegettek minket Walesben. Úgy voltunk vele, hogy nem izéljük mi ezt a Skóciát, akkor majd legközelebb. Tehát életemben először végül is csak megcsináltuk ezt a Skóciát. Mondjuk még túl sokat nem láttam belőle. Még felfele kell még menni, Glasgow mellé, hogy van 132 kilométert. Na jó, reggel. Majd holnap reggel visszük a... van ezt? Visszük a kólát Londonból. 650 kilométert kaptam. Még szarul néz ki. Nem kéne már menni? Várjál, bazd meg. Hogy van? Jó, hát én mondtam, hogy nem jó ez az autó, hogy srácok, hát nem lehet ebbe elpakolni, nem jó ez a műszerfal, komolyan. Hát ez így nem jó. Várjál, vagy nem tudom, lehet, hogy csak még lehet, hogy csak bele kell szokni. Hát nézd meg, de most őszintén, hogy lehet ezt így meg kiépíteni? Még itt van egy ilyen kurva nagy rekesz. És mi van? Ez a DAF-nál tök egyszerű volt, hogy ide tettem a laptopot, oda alá letettem ezt a töltőt, nézd meg ez is mennyi helyet foglal, meg az invertert, mindent le tudtam tenni ide alá, nem kellett elpakoljak semmit, csak kihúztam a töltőt, beraktam a táskába, az kész. Itt meg hogy nézek ki? Na mindegy. Akartam venni egy iPad-et, csak hát... nem kell. Nem kell túl sok, már felesleges tudsz. Fú, de ki vagyok, 650 kilométert mentem ma. De jó ez az autó, mondjuk abban a szempontból 91 a vége. Csak durtam neki, mint a disznó. Itt a már Appletonból megálltam ott fürödni, meg kértem ki kaját.
Az Eddie Stobartnál ingyen van a kaja. Hát nem mondom, hogy olyan kurva jól főznek, mert akkor hazudnék, de most meg lehet enni. Ez ilyen valami csirkés curry, vagy a franc. Oda mész, mondtad, hogy itt dolgozol, azt adnak enni. Etetnek, itt adnak, csak dolgozzá. Mert bármit lehet kérni, ott a shopból ingyen van minden. Kivéve a sört, mert múltkor kértem, azt mondták, fizessek érte. Tudtam, hogy akkor nem kell. De hogy amúgy ilyet is lehet kérni, meg bármit, ami ott van. Ja igen, csokit is kértem a múltkor egyet, én nem szoktam kérni, azt mindig úgy nézek rá, mint az űrhajós, hogy csak ennyi. Más meg két szatyor kajával jön ki, én meg így, ha mondom, kérek egy angol reggelit, mondom, meg hogyha lehet, akkor egy kis krumplit hozzá. Azt akkor néz neki, csak ennyi. Hát mondom, ja. Úgyhogy kiszámoltam, hogy még meg lehet az idei célunk, van még, azt mondja, hogy hogy van, hetedik hónapban vagyunk, van még az év fele, jugi, az év fele még, úristen, hát ez meg, az év fele az még hátra van, kb. Úgyhogy még meg lehet, én még nem adom fel. Hogy van? Jó lesz az. Jó lesz az. Úgyhogy ezért vállaltam ezt a hetelős munkát. Hát úgy volt, hogy hétfőn kezdem, de aztán nem tudom, pénteken lesíroztam mindenkivel, hogy akkor hétfőn kezdek. Azt jövök hétfőn, adtak, hogy olyan munkát hallott. 310 km volt egy irányban. Mondom, mi ez? Valami vasat kellett elvinni Walesbe. Svenszi mellé, ott ahol voltunk is. A héten már csak 13 órát dolgozhatok, de jó. Naponta. Ja, nem is olyan rossz ez még itt se. Ide teszem, csak itt meg összekarcolja szerintem. Ó, jó ez. Ezt akkor itt nyomom a YouTube-ot. Elő akartam fizetni hogy a Netflixre. De még nem biztos, hogy nem fizetek elő igazából, csak majd mit tudom, hogyha YouTube-on már nem lesz mit nézni. Akkor előfizetek a Netflixre azt, és ott vannak filmek, meg sorozatok magyar felirattal. Ezt akkor tudom nyomni. Mert mondjuk a torrent meg nem megy. Megnéztem, nem megy a torrent a lebarán, nem is jön be az enkor. És azon gondolkoztam, hogy ha esetleg otthon letöltöm a torrent fájlt, itt meg beteszem a uTorrentbe, és akkor úgy indítom el, tudod, akkor nem kell bejönnie az Encore-nak, attól még működik, hogy akkor elindul-e. Speed teszte, megnézzük milyen a net. De aztán, mit tudom, mennyi 10 fontba kerül az, mi az? Nem a Spotify, a másik. A Netflix, amit mondok, egy hónapra, hát ez nem sok pénz érte. És akkor nem is tudom, hogy 3 vagy 4 ember is nézheti, de nem egyszer. Ó, nézd meg milyen internet van, lehetne ezzel torrentezni. Jobb internet van, mint a házba. Azt mondja a főbérlő, figyelj, 200 megabites vagy megabajtos franc tudja, szélessávú internet van, mondom, hol? Így nézem, tudod így a speed tesztet, hát mondom, 10 évvel ezelőtt Debrecenben volt ilyen szar internetem a Diginél, és az jónak számított, hát mondom, ez mi? Komolyan, 2,5 megabajttal tölt lefele. Maximum 3. Hát ez lófasz és esti fény. Azt nekem nem mondjátok, hogy jó. Na nézd meg. 4G-n nyomom, lebar a 4G-n. 34-63 17. Otthon? Otthon nem úgy mondom, hogy otthon, hanem az albérletben. Hogy van 25? Nem 20? A letöltés? Fel meg 10. Azt hiszem. Jó, gyorsabb itt a 4G. Jó, mondjuk sok mindentől függ, hogy mi van. Hol van a mobilom? Ja, itt van.
4G van egyáltalán? Néked, Vodafone 4G. Ennyi. Mondd azt, hogy nem éri meg. Simán. Nem is kell ide iPad, mert azon gondolkoztam, hogy gyorsabb összepakolni az iPad-et, ugye, hogy csak berakom a táskába, meg a kábelt, az kész. Nem kell neki inverter, meg nem kell az a bazi nagy töltő, meg kábel, meg azért sok minden kell egy laptophoz, hát nézzük, mi van itt. Hanem azt csak berakom, és jobban lehet rajta 4K-t vágni, mint a laptopon elmondanám, mert ezen szaggat, azon meg nem. Na. Úgyhogy. Vissza a szürke hétköznapokba, nem tudok mit mondani. Ezt az invertert nemrég vettem, de ugye enyém otthon maradt. Aztán most veszek egy invertert. Vigyázni kell vele, mert 10, vagy a 24, mi az? 24 voltot nem tudja. Leég a picsába, hogyha bedugom. Úgyhogy oda nem szabad bedugni, csak 12 voltba. Nincs ráírva. Azt mondja, hogy van, de DC input 11-től 15-ig. Azért mondom, hogy leég a picsába, bedugom. Ha elfelejtem, hogy ugye csak 12 voltot tudna, mindegy. Másik ugye azt tudott 24-et és 12-t, és mindegy volt, hogy mibe dugtam. Na mindegy, jó van. Úgyhogy... Hát ez ennyi. Ennyi, nyomjuk. Megvan minden, van kocsim. Igen, most már van albérletem. Meg megszereztem ezt a hetelős munkát. Úgyhogy most már célegyenesbe vagyunk. Így, most már csak nyomni kell a munkát ezerrel. És akkor... Ó, már látom magamat, ha becsukom a szememet. Komolyan, látom magamat a teraszon. A kis kertes házamban a teraszon. Ott reggelizek. Csicseregnek a madarak, hogy csiripelnek, vagy amit akarnak. Már csak 4 év. Az ingyá itt van. Ja. Úgyhogy ezért nyomjuk most. Hát 4 év, de úgy, hogy azért nem kell 4 neki. Hát, hogy kevesebb is elég. 30 millió forint kéne. Ezt így kimondani is sok. Mert ugye ez a Pest megye és környéke, hát azt, amit mondtam, hogy én szerintem, az én véleményem szerint máshova nem érdemes letelepedni, csak oda, ahol van munkahely, meg tudsz váltani, érted? Mondjuk ez a kettő az összefügg nyilván. De most nem mehetek, hazamehetnék Heves megyébe, azt már most is vehetnék egy házat amúgy. Abból a pénzből, amit a Váberesnél szedtünk össze, de azt ott mihez kezdek? Meg minimálbért keresek? Úgyhogy csak ez a Pest megye, vagy attól nyugatra. Ugye ez a Győr-Moson-Sopron megye még az, ami játszhat esetleg. De az meg kúra sok pénz kell. Úgyhogy majd meglátjuk igazából. Hát most ezt elkezdtem. Most ezt a hetelést. Végül is csak másabb, mint a Váberesnél csináltunk, hogy ugye kimentünk egy hónapra, meg kettőre, meg ilyenek. Hogy azért tényleg itt azért most egyik héten dolgozok 6 napot, másik héten 5-öt, és akkor van egy meg két nap pihenő napom, azt akkor tényleg el tudok menni, ahova akarok, meg ki tudok szállni innen igazából. Szóval, hogy azért minden hétvégén kint vagyok a kamionból, az azért sokat számít szerintem. Most az, hogy most hétköznap hol vagy, igazából azért mondom, teljesen mindegy, mert tényleg, ahogy mondtam, hogy reggel 6 előtt általában elindulok, és 6 után végzek, meg 7 után sokszor. Érted? Szóval most tényleg, most azért, hogy most saját ágyamban aludjak, mintha lenne, akkor az hát nem feltétlenül ér annyit, mert az az ágy, ami most van, az sem kényelmesebb ennél. Azért.
Úgyhogy... Hát meg az, hogy akkor csinálják kaját minden nap. Jó, mondjuk itt, itt az Edis Tóbát, az megetett, mondom. Jó, mondjuk szar kajájuk van, azért meg kell tuningolni egy kis ketchuppal, vagy só, vagy mizé. Vagy ilyen-olyan izéket, de amúgy adnak azt is, ha kérsz. Nem szoktam kérni, de adnak mindent. Etetnek, itatnak, mondom. De hogy az is idő, még hazamész, mit tudom én, szóval. Túl sok értelmét így már egy idő után nem láttam. Hát én azt hittem, hogy több szabad időm lesz, de egyébként tudtam, hogy nem. Mert akkor furán nem hihettem azt, hogy lesz, de amúgy pontosan ezért nem akartam ezt a munkát csinálni otthon Magyarországon, mert tudtam jó, hogy ez nem 8 órás munka, tehát ez sose volt. Nagyon ritkán volt olyan, hogy visszaértem 8 óra munka után, és utána még elzavartak rakodni, azt elbasztak még 2 órát. Ja, úgy megérte, úgyhogy ez nem 8 órás munka. Én ezt azért nem is akartam otthon Magyarországon csinálni. Ez azért volt jó az a cég, ahol dolgoztam, mert ugye sok szabadidőm volt utána. 5-kor legkésőbb végeztünk. Utána azt csináltunk, amit akartunk. Itt nem lehet. Nem lehet, tényleg elindulsz 6-kor. Egy az, hogy nem mindig ugyanabban az időpontban kezdek reggel. Tehát össze-vissza, mondom, 4-től, hát 5-től, azért 4-re én nem mentem be sose. 5-től fél 8-ig bármikor. És onnastól kezdve meg jó Istenre vagy bízva, hogy mikor, meg a targoncásra, meg mindenki másra, hogy mi van. Érted? Most kikapsz egy olyat, mint mondjuk tegnap, hogy felakasztod a pótkocsit, azt nincs rajta lámpa. Most nem mehetsz el vele, mert lelőnek, ha megtudják. Elzavarnak, itt nincs olyan, hogy elnye, majd Benji azért nem kéne, jó? Nem, akkor mehetsz izé meetingre, meg ilyen tököm tudja össze-vissza, és akkor majd ők felülbírálják, vagyis nem azt, hogy kivizsgálják, na azt akartam mondani, hogy mit csináltál szépen, ennyi papírt alá kell írni, hogy lámpa nélkül kolbászolták kint az úton, aztán hogy ő mehetsz aztán dolgodra. Elzavarnak a picsába, nem érdekli őket, hogy nincsen sofőr, meg ilyenek. Ilyen sofőr nem kell, ennél semmi is jobb, úgy vannak vele, úgyhogy fel kell hívni az incident supportot, vagy mi a tököm az, ahol ezeket be kell jelenteni. Akkor az ad egy számot, akkor az megkérdezi, hogy mi van. Elbeszélgetsz vele egy ilyen 5-6 percet, mire kiküldi a pótkocsi szervizest, és akkor vársz. Aztán majd egyszer csak jön az SMS, hogy a pótkocsi szervizes majd csak 2 óra múlva jön ki, és akkor megint a jóisten kezébe vagy, hogy vagy kijön előbb, vagy kijön később, vagy éppen betartja. Eddig nekem általában azért előbb kijöttek. És addig malmozol, nem tudsz mit csinálni. És egy ilyenen oda van az egész napod szinte, vagy mit tudom én, kifogsz egy dugót, vagy mit tudom én, bármi lehet az úton. Én ezért nem akartam, mondom, ezért nem akartam ezt csinálni. És így, hogy ennyit kell dolgozni, hogy tényleg rámegy az egész nap tulajdonképpen, így úgy voltam vele most már egy idő után, hogy jobban megéri, hogyha itt alszom. Anyagilag is jobban megéri, meg időben is jobban megéri, mert itt lezárom a napomat, tudod, még nézek valamit, azt lefekszek aludni. Nincs az, hogy akkor még vissza kell menni az albérletbe, akkor még csinálják kaját. Ha éppen a, mit tudom, unod már ezt a trágya kaját, amit adnak. Ki lehet fogni amúgy jókat belőle. Nem mindegyik szar, de van, ami nagyon rossz. Csinálják kaját, vásároljál be, menjél ide, menjél oda. Azt elmegy vele az idő, érted? Aztán másnap reggel megint menjél be, kérd ki az autót, kérd ki a munkát, van, hogy ott kell állni egy fél órát. Akkora a sor, hogy a parkolóba áll kint a vége. Ott kell állni egy fél órát, vagy még többet. Mire egyáltalán eljutok odáig, hogy bejutok a pulthoz, hogy legalább valaki, és akkor még senki nem foglalkozott velem. Az még 20 perc, amíg valaki egyáltalán megkérdezi, hogy mi a francot akarok. Érted? A múltkor, ezt talán komolyan mondom nektek, múltkor 20 percet álltam bent úgy, hogy rajtam kívül senki nem volt, és úgy voltam vele, hogy ó, nem kérem ki a kajámat, mert azt csináltam eddig, hogy letettem az autót, kikértem a kaját, majd az is itt még megcsinálják, és akkor elmentem leadni az autót, úgy mentem vissza a kajáért, hogy ezzel megspóroljam azt a 15 percet, amíg összerakják azt, amit szerettem volna. És 20 percet álltam ott, úgyhogy senkinek se kérdezte, hogy mit akarok.
És úgy, hogy üres volt, és senki nem jött. Hallod, mondom, nem hiszem el. És ez minden egyes áldott nap így van egyébként, tényleg. Szóval nem tudod elképzelni, mekkora fejetlenség van oda bent. Tényleg. Így legelső nap így bementem dolgozni, és akkor így azt se tudtam, mi van. Akkor még nem volt ez a covidos rendszer, tudod, hogy sorba kell állni, meg ilyenek, nem. Akkor még mindenki, mint az állatok, be az irodába, amikor már senki nem fért senkit, hogy így álltunk egymás mellett, és így néztem, hogy mi van, tudod, nem vágtam semmit, hogy mi van. Csak így, mit tudom, így próbáltam így felfogni, hogy mi az egésznek a rendszere, de amúgy nincs benne rendszer, akkor még nem volt. És azt hallottam, hogy számokat ordibálnak az emberek. Így össze-vissza, számokat, és így nézik, hogy milyen számok ezek, érted? És akkor hallom, hogy valakihez hozzászólnak, és nem köszön, meg nem mond semmit, hanem számokat mond egymás után négyet. És nézem, hogy ez mi? Érted? Én nem tudok számot mondani, hát mit mondjak? Lottószámokat? És rájöttem, hogy ugye minden autónak van egy négyegyű száma, ez a fleet number, és azokat ordibálták, mert hogy az alapján tudják megnézni a munkádat, az aznapit. Aztán bejött ez a covidos rendszer, hál' Istennek. És most ugye most sorbaállás van, most valamivel van. Van valami pofája a dolognak, mert ugye öt ember mehet be egyszerre. Igen, azt hiszem. A többiek pedig kint állnak sorba. És akkor érted, itt legalább van egy sor, hogy mikor kerülsz sorra. De azelőtt nem volt, mondom, mindenki bement, ahányan csak befértek, és nem volt ilyen, hogy ki után jött. Ja nem. Mentek sorba, hogy azért megkérdezték, hogy is szokták mondani. Hát magyarul lefordítva ez, hogy van-e valaki, aki foglalkozik azzal, hogy te most itt vagy. Tehát van-e valaki, aki kiadja a munkádat, vagy valami ilyesmi, na mindegy, valami ilyesmit jelent magyarul. És mentek sorba, és akkor ha nem volt, akkor ezt a sor végén álltál, akkor majd tudod, mikor mikor jutottál sorra, hát sose. Úgyhogy, fú, azt mondom, ez a covidos rendszer az ahhoz képest most jó. Legalább volt rend, de jó, de hát érted, most ezt is megspórolod minden egyes áldott nap, hogy ezt kell végigjátszani, mert tényleg. Hát jó, mondjuk én eleve türelmetlen típus vagyok az egy picit, de kinek van ez türelme, amikor, mit tudom én, ledolgoztál 18 óra, vagy 15 órát, vagy 10-et, 13-at, 10 plusz órát, és akkor most még álljál ott 20 percet, és akkor senki lesz a szarja, hogy benn vagy. Úgyhogy megspóroljuk most ezzel, és itt van ezzel. Microlize az új barátunk. Ez majd szépen itt van rajta. Ezt megnyomom. Itt van, hogy hova kell menni holnap reggel. Ez is 6 óra, mondtam, hogy rakják át fél hét, vagy fél nyolcra, azt is csesztek átrakni. Nem baj. Ráadásul ez Coca-Cola, ma jól elkésünk. Ez, hogy valakivel lebeszélsz valamit. Sose. Mondom, hányszor zsíroztam le ezt a hetelős melót is, miért elmentem erre a nyaralásra. Előtte én már hetekkel mondtam a csoportvezetőnek, hogy én majd hetelni szeretnék, mikor visszajövök. És jó, oké, Benji, majd beszélünk róla, mielőtt elmész. Akkor is szóltam, mielőtt elmentem, és azt mondták, oké. De hogy valami van az autóval, és még egy hétig majd még ilyen napi bejárót leszek, és majd csak utána leszek hetelős, jó, mondom, nem baj. De hogy akkor le van sírozva a dolog, érted? Ez meg volt beszélve. És akkor jönnek ilyenekkel, hogy két nap volt, még kiadtak egy autót. Tehát érted ezt, hogy senki nem tud semmiről, hogy megbeszélem valakivel kétszer, hogy akkor adják az autót, itt van minden cuccom, és nem. Tehát nem tudnak róla. Egyszerűen nem tudnak róla, hogy az információ egy embernél megáll, és egyszerűen nem jut el oda, ahol odáig, ameddig kéne neki, hogy az az autó eljusson hozzám, mert annyi emberen kell átmennie egy ekkora cégnél, egy ilyen aprócska információnak, meg annyi gombot kell megnyomni, meg átírni az egész rendszerbe, hogy ne napi bejárós munkát kapjak ezután, hanem ugye a hetelős munkát kapjam ezután, hogy így valahogy így az emberenél így
nem tudom, valakinél szerintem elcsúszik valami, vagy elfelejti, mert nyilván más dolga is van ezen kívül, nem csak az én hülyeségeimmel foglalkozni, hogy így megakad a dolog. Egyszerűen nem tudok rá mit mondani. Nagy cégnél ez probléma, igen. Ez így van. Egy kis cégnél, ahol van 10 autót, azt mondod, hogy hónaptól benne alszol, akkor benne alszol. Itt meg... Hát, azt úgy nem lehet. Úgyhogy ennyiből hátrány a nagy cég egyébként. De vannak előnyei. Az ingyen kaja például. Én nem költök kajára, amióta. Hát figyelj, reggelit szoktam venni. Vagyis, hogy azt ugye kenyeret hoztam, meg ezt az izét. Azt ennyi. Azt kikérem délután, azt jó, sokat lehet spórolni vele amúgy. Most még hogyha, hát figyelj, most hogyha azt nézed, hogy minden nap azért enni kell valamit, még munka után is, mert szoktam, és most hogyha most este 7-kor, meg 6-kor, meg 7-kor, most nem állsz neki főzni semmit, az biztos. De nincs az az Isten, hogy bárminek neki álljak. Ahogy csináltam ezt persze, amikor gépkezelő voltam és 5-kor végeztünk legkésőbb, akkor még nekiálltam az izé rakott krumplinak, azt este 8-ig sütöttem. De most nem, nincs az Isten. Úgyhogy amúgy is ilyen, mit is kéne venni? Lehet kapni ezeket a fagyasztottam, mit tudom én, a rudacska, meg mit tudom én, egy csirke, meg ilyen szarok. Húsipari melléktermékek. Azt izé, azokat lehetne megsütni, és akkor ugye azokhoz krumpli, vagy valami. Na de időigényes, az is érted, most megsütni azt, megsütni külön a krumplit, azt elcseszel vele egy, itt olyan 40 percet. Ráadásul, hogyha le van fagyasztva, akkor lassan kell sütni, meg hogy kívül megsüt a belülről, meg még meg van fagyva. Úgyhogy ez, na, azért, na idő az is, és nekem ehhez nincs türelmem, mondjuk már este 7 után, hogy még akkor 40 percet még itt azért álljak a serpenyő mellett, és akkor sütögessem a halamat, meg a krumplimat minden egyes áldottabb. Úgyhogy ez jó, hogy itt csak meg vagy oda mész, kikéred, mondjuk ugyanazok a kaják vannak amúgy, de azért lehet úgy variálni, hogy változatos legyen. Kikéred, az kész, úgyhogy van előnye is, nem minden szar. Nyilván. Csak azt mondom, hogy azért időben azért ez elég sok ez az autófelvétel, meg munkafelvétel. De ha ez megvan, akkor amúgy utána szokott menni, meg nem cseszegetnek amúgy, hogy hol vagy már, meg de néha. Néha, de nem nagyon. Néha. Ma annyit beszéltem velük, mondjuk hívtak ma kétszer, de rejtett számról. Hát, ahogy visszabírjam hívni őket. De szerintem csak azt akarták kérdezni amúgy, hogy izé. Hogy mi van, élek-e még, vagy hogy mi, hogy tetszik az autó, vagy valami. Már vezetés közben hívkálnak mobilon, ez a mániájuk. Hát szerinted mi az anyámat csinálok, azért nem veszem fel, lelőnek, ha felveszem, nem lehet. Ó, kinyírnak érte. Másnap nem kéne menjek dolgozni, ez a telefonál és nem szabad felvenni. Itt van a Microlice, hívjanak azon. Úgy szoktam csinálni, amikor már hív mobilon, akkor már kikapcsolom a zenét, mert utána szoktak hívni a Microlice-on. Amúgy tök ugyanaz a kettő, de a mobilt nem vehetem fel, mert tudják, hogy mobiltelefon és vezetek. De ezen a szaron is így szoktam telefonálni, hogy tangszóról, és kurvára nem értem, mit mond, és ezzel is ugyanígy telefonálok, mint egy idióta kívülről, tuti, úgy nézek ki, nem? Ráadásul, és akkor mi van, nem értem meg, akkor ő se érti, hogy mi van, azt se tudom, hogy a mikrofonja is, hogy hol van ennek, érted, hogy hova beszéljek. Semmit, de ez mindegy. Úgyhogy, de ezt felvehetem a mobiltelefon, meg nem. Érted, szóval. De jó, bekapcsoltam ezt a fűtést, nagyon rohadt meleg lett. Automatán gyorsabb az üveg? Nem. Előbb úgy tűnt. Megáll, hogy le teszem az ujjam? Áll a faszt meg. Hát ennek meg kéne állnia pedig. Á, nem teszem oda az ujjamat, eltöri, de ennek meg kéne állni, amúgy ennyitől is. Nem? Ez nem health and safety. Ó, adjad már. Ez eltörné még a karomat is. Hogy lehet az, hogy nem áll meg 2000... Mikor ez az autó? Ez tavaly?
2019-ben nem áll meg ez az automata ablak emelő. Sajnálom, azt mondtam, hogy a 20 éves passzátban is megáll, de nem tudom. De szerintem abban nem. Jó, de 20 évvel ezelőtt senki nem volt olyan idióta, hogy oda tegye a kezét. Nem úgy, hogy 2020-ban jobban előfordul az ilyesmi. Szerintem. Van olyan, amiben megállom úgy. De úgy tűnik a Scania-ban nem. Na jó van, úgyhogy ez egy ilyen 40 perces helyzetjelentés volt. Mi van, mert már régen volt videó, úgyhogy most hétvégén lesz. Itt összevágom. Ezen. Meg ha lesz időm, most mi van? Kedd, szerda. Holnap nem sok munkát kaptam holnapra. 243 mérföldet. Holnap majd csinálgatom a utazós videót is. Az is lesz hétvégén, szeretném, hogy legyen. Úgyhogy azért jó ez a korlátlan internet, tudod, mert mobilról megosztom gépre, és tudok letölteni zenéket hozzá, meg bármit, képeket, amit csak akarok. Szóval egy teljes értékű internetként tudom használni, és nincsen semmi korlátozás egyelőre. De hogy jónak tűnik amúgy, meg hát gyorsnak tűnik, látod, mondom, jobb, mint az otthoni. Úgyhogy személyes hotspot. Na jó van, még eszek. Aztán elteszem magamat holnapra, mert mostanában héten nem sokat aludtam. Úgyhogy szevasztok. Szevasztok. De nincs még vége. Tegnap itt laptopoztam, az inverterről, és egyszer csak elment minden. Nézzel, mondom, mi a franc van. Nem fogjátok elhinni, de itt hátul a ventilátor ez nem működik. És túl melegszik a tuc, és ez itt elkezd pirosan világítani, és megáll. Tehát ugye nincsen tovább. Úgyhogy szét kell szednünk ezt most. Így, ahogy van. El kell távolítanunk szakszerűen a burkolatot, hogy a meglévő passzív hűtést, mivel hogy ugye ventilátor nem megy, egy kicsit javítsuk, és akkor hát ha nem fog leállni. Ehhez hűha, mondjuk lehet, hogy ez nem lesz jó, az a csavarhúzó. Az IKEA-s csavarhúzó. Hát ugye szerszámot nem hoztam. Semmit. Ebben a ládában találtam ezt a csavarhúzót. Ez a kis mindenes ládán. Itt próbáltam az orosz módszerrel működésre bírni a ventilátor, de nem ment. Úgyhogy hát igen, az igazság, hogy mikor én ezt megvettem és kipróbáltam, akkor sem forgott a ventilátor, de hát én azt hittem, hogy ez ilyen hőmérséklet függő, hogy mikor megy és mikor nem. Hát úgy tűnik, hogy ezen abszolút nem megy. Nem tudom, hogy hogy lehet elbaszni egy ilyen egyszerű dolgot, de sikerült. Amúgy hozzáteszem, hogy ez kb. A legolcsóbb inverter volt, ami tudta a 300 wattot, mert ugye a gépnek kell 180. Azt hiszem. Tehát, hogy ugye nem vehetek kisebbet, mint ami a maximális felvétele a laptopnak, mert hogy amikor készülnek a videók, akkor ugye sokat zabál, és kell, ami táplálja. Ó, de nem jön ez külön egyszerűen innen. Valahogy összerakták, akkor szép bírjuk szedni. Felháborítónak tartom, hogy komolyan így kell szarakodni vele. De hát nem tudok mit csinálni, mert a régét azt meg ugye otthon hagytam, hogy úgyse fogok én már hetelni, nem kell az nekem ide. De közben tök felesleges dolgokat meg elhoztam, érted, amiket azóta se használtam, és csak porosodik a passzátba,
és megy is majd vissza Magyarországra az autóval együtt. De azt, amire talán szükségem van, az nem, az minek? Nem kell. Majd veszek. Azt tessék. Megvettem ezt a legolcsóbb szart. Ez még szar is ráadásul. Nézzük. Oké, jön, jó lesz ez. Pedig rá van kötve a ventilátor. Jó. Oké. Nem értem, mi baja van, hogy miért nem jó? Ugyebár, hoppá, ez itt a ventilátornak a csatija, csatlakozója, ezzel kapcsolom be. Hát gondoltam, hogy berakom a hűtőbe, de hát hogy meg nem ér el a kábel. Ez a meg az a baj. Úgyhogy, hát jó, én értem, amúgy most amúgy így is működik. Most nem arról van szó. Lehet, hogy nem egészséges közbe hozzányúlni. Az életemet kockáztatom itt a videókért. Ez a kamionos szakma, hallod? Komolyan fél lábbal a sírban, fél lábbal a rendőrségen. Akármikor meghalhatsz ilyenekbe. Mit akartam? Ja, be akartam dugni ezt. Legalább ez legyen berúgva. Így. Nem is tudom, hogy elég, hogyha csak ezt a szart. Mert az a baj, hogy olyan lenne, mint a másik, hogy le lehetne venni neki a tetejét, így, akkor felülről szellőzne. De hát egybe rakták össze, látod. Ráadásul ez ugye fűt, ez azért, hát jó, mondjuk hideg alumínium, de amúgy viszonylag tartja a hőt, szerintem. Mindegy, egy életem, egy halálom. Nem megy amúgy, egy fél órát megy, az vége van. Nem hiszed el, komolyan, egy fél órát megy, az vége van. Hát mondom, ilyen nincs, komolyan. Hogy ilyen szar legyen valami. De komolyan. Hát meg kellett nekem a legolcsóbbat venni. Tessék, meg én spórolni akartam, azt nem sikerült. De most már nem veszek másikat, mert évvégén úgyis megyek haza. Aztán majd elhozom azt a régi szart, ami van, mert azon is passzív hűtés van már. Ugye hát a ventilátorra nem ment annak se. Már egy jó ideje, de legalább ugye működött. Instant megbasz az áram mindjárt. Hozzá sem merek nyúlni. Van töltés. Ez mennyire health and safety? Pedig amúgy jó lenne, ha működne a ventilátor, esküszöm amúgy, hogy működne, mert hogy akkor nem lenne vele gond. De hát így. Komolyan. Életveszélyben vagyok, folyamatosan életveszélyben vagyok. Ez a gép amúgy még mindig nem jó. Mindig nem jön be a kép rajta. Úgyhogy amúgy reggel, hogy volt? Fél ötkor keltem, nem sokat aludtam. Nem tudtam elaludni.
fél ötkor keltem, és akkor mentem. Még 130 kilométerem volt. Odaértem 6:30-kor. Aztán hát mondom, nem tudom, hogy aztán sikerült átrakni ugye ezt a lerakást, mondom 7:30-ra, vagy nem. Ugye a Microlice-ba végül is nem változtatták meg az időpontot. De hát mondom, próba szerencse, majd most úgyis kiderül, hogy elzavar vagy nem. Aztán végül is leszették, meg vissza felrakták. És akkor eljöttem ide, Wakefieldbe. Aztán itt most ugye leakasztottam a pótkocsit, és akkor holnap reggel megyünk, felakasztjuk a másikat, és visszük ugyanoda vissza. A Skóciába. Amúgy jól nézett ki Skócia, így ránézésre, amennyit láttam belőle. Hát kár, hogy nem bírtuk megnézni, de ami késik, az nem múlik, meg lesz majd valamikor. Nem azt mondom, hogy most, meg azt, hogy idén, de valamikor majd még meg lesz. Meg hát ott is ki kell fogni a jó időt amúgy, mert többet lesz szar idő, mint errefele. Na de, tegnap, ugye, hogy álltunk fordítva, tehát ugye át kellett rakjam a fejemet ide. Igen. És letettem a laptopot, képzeld el, le lehet tenni a laptopot, meg is mutatom. Visszaszívom azt, amit mondtam, hogy nem lehet letenni egy laptopot, nem lehet letenni a Scania-nak a műszerfalára. Ez nem igaz. Ez így ebben a formában nem igaz, mert le lehet tenni. Itt van. Tessék, hogy megáll. Stabil, mint a forint, nézd meg. Hozzáteszem, hogy... Jó, még így is megáll. Hát jó, azért na. Kicsit elébb. Ezt lehet nyomni az izét. Filmet. Amikor mozog a fülke, az beesik az egész oda a picsába. Amúgy ide erre ráraktam. Ez is így alátámaszt egy picit. Így nyomtam tegnap. Hát most tudsz jobbat? Mert amúgy meg, hogyha ugye arról van a fejem, akkor jó ez a kormányos téma, mondjuk egy kicsit messze van. Az igaz. Nem sokat látok belőle, de legalább működik. Ezt nem értem, hogy miközben van az egérnek ahhoz, hogy töltőn van a laptop? Ezeket a fura dolgokat soha az életben fogom megérteni. Főleg így, hogy nem is értek a laptopokhoz. De nézd meg, miről beszélek. Hogy van a kép? Látod az egeret? Hogy ilyen tök... Hát jó, mondjuk, ilyen tök furán, ilyen darabosan megy az egér. És nem azért, mert így húzom az ujjamat rajta, hanem mert nem tudom, ilyen. Figyelj, kihúzom a töltőt. Hoppá, bateri. Mindjárt várjál, mert most meg így nem látod a képet. És tessék, milyen sima most meg. Visszadugod. Várjál, mert félkézzel nem bírom. Na így. Visszadugod. Ez megint darabos az egér. Mi a franc köze van hozzá? Nem értem. De amúgy, hogyha 220-ban van bedugva, akkor jó. Mert hogy akkor normálisan úgy mondom, hogy... És úgy túlmelegszik ez a szar. Nézd meg. Hát komolyan így kell laptopozni a kamionba, hát nézd meg, normális. Úgy túlmelegszik fél óra alatt, tűzforró az egész. És úgy, hogy még akkor nem is
tehát csak filmet néztem, meg YouTube-oztam rajta. Nem az, hogy izé elkezdtem itt a Premiere Pro-ba videót renderelni két órán keresztül, és akkor szippantja a 180 wattot befele, meg 100 fokon van minden. Ó, ott még nem tartunk. Az majd ezután lesz. Úgyhogy jó van, hát mégis megcsináltuk, valahogy kihúzzuk vele ezt a kis időt. Meg majd a Vetteflexet, a szépen módosítom én ezt. Veszek hozzá egy korongot. Igen. Mert a múltkor, amikor építettem a Fiatot, vettem egy Flexet. Na most majd, hogy van? Szombaton is dolgozok. Szombaton, vagy vasárnap, nem tudom, valamikor veszek egy korongot hozzá, és ezt itt kivágom. Így. És szerintem utána jó lesz. Meg lehet, hogy kivágom azt, meg mondjuk még az alját. Mondjuk az nem jó, mert akkor hogy szétvágom, akkor csak az oldala lesz, az úgy nem jó. Akkor csak a tetejét vágom ki, így. Ahogy ez a felfele tudjon szellőzni. Szerintem annyi amúgy elég lesz neki. Mert ugye így, hogyha így van, akkor tulajdonképpen ennyin szellőzik. Mint amit itt látsz, nem látom a képet. Tehát ugye itt az USB van, bal oldalt, ugye ezen a két kis, hát tulajdonképpen ennyien szellőzik. Na de hogyha menne a ventilátor, akkor jó lenne, mert ugye erről beszívja, és akkor átul meg kinyomja, akkor működne, csak hogy a ventilátor nem működik. És visszaküldeni már nem lehet, mert azt tavaly vettem az Amazonról, és hogy is van, egy hónapig vissza lehet küldeni, de már nem. Pedig amúgy visszaküldeném, és akkor vagy kicserélik, vagy visszakapom a pénzt, vagy amit választok. De ezt így most már meg kell tuningolni, hogy jó legyen. Úgyhogy ez van. Ezzel így jártunk, ezzel. Mindegy, jó lesz. Majd egy kicsit adunk neki a Flexel, és akkor jó lesz. Meg szerintem a héten ez már így is kitart. Na jó. Na de, mutassam, hogy sikerült. Egy kis fény. Beköltözni. Panoráma tető. Azért. És nyílik. Ez a max, ez ennél több nem is kell, nem elektromos, de legalább nem döglik be. Na, ugye volt már erről azért videó, hogy néz ki ez az autó belülről, meg ezt azért láttátok is. Párszor azért mentünk már ezzel egy-egy napokat, nem olyan túl sokszor, de elő-elő fordult. Na de hogy benne még nem laktunk. És hát én mondtam, hogy ez fasza, hogy itt ugye nincs ágy, hanem ugye szekrénysor van. Mint mondtam, ez kb. A legnagyobb fülkés szerintem. Tehát így középen a motor alagúton állva van még ennyi hely tetejétől. Hát az, hogy most nagyobb a DAF-nál végül is, mikor felálltam a DAF-nak az ülésére. Nem tudom. DAF-ban lehet, hogy alacsonyabb ez az egész motor alagút, ami van. De a lényeg, egy tök mindegy lényegtelen, hogy fel lehet benne állni. Az a lényeg. Aztán, hogy nem kell görnyedni. Konyha. Itt speciál nincsen polc, de amúgy van polc. Hát ugye egy heti cuccom van nálam. Itt van polc. Látod, hosszába egy másfél literes üveg befér ide. Hosszába ruha, itt is van légyírtó, nem is tudtam, hogy ilyet lehet még kapni. Mindegy, ez be van zárva, ez itt a szép, nem tudom, biztos aki a, ugye ez most kölcsönautó egyelőre. De, na, kicsit gagyi egyébként, gagyinak érzem. Ez ilyen, ez fasza egyébként, hogy világít. Na most nem. Álljál, nem ezen melyiken van. Ezt mondom, hogy ez egy picit, ez gagyi, hogy na mindegy.
a zene itt, hogy itt van lámpa neki, csak hogy kell bekapcsolni ezzel? Aha, látod? És akkor felnyitod, és akkor befele világít. Nem hülye. Érted? Jó, amikor DAF-ban is volt ilyen, de azért nem ilyen fasza, mint ez. Ez kész. Ezt is így négy kicsit erőltetni kell, na, ahogy mondjam. Itt is van egy ilyen kis pici. Ugye. Hát alapvetően arra szokott lenni a fejem. Attól függ, hogy merre dől a fülke. Mert nyilván ugye fejjel lefele nagyon nem lehet aludni. Én legalábbis nem tudok. Úgyhogy úgy néz ki, hogy a hűtő. Hát a hűtőt azt mutattam. Ó. Hát ugye valakinek a hetelős tudca. Nem vagyunk bunkók. Hűtő nem tudod miért jó. Opa, baszki. Igen, mert ez viszont idegesítő, hogy nem áll meg a teteje, úgy mint a DAF-nak. Hanem ugye ennél jobban nem lehet kihúzni a hűtőt, és picit ugye, hogyha hozzáérek, akkor meg úgy lecsokódik. Na mindegy, 0,33-as sörméret, rájöttem, mert ott pont befér, de csak ide, szélére, középre rakod, akkor emiatt már nem csukódik, de akkor csak a szélén nem, hogyha ide teszed. Oda, ugye azért nem raktam ezt ide, mert baszki! Na. Ugye akkor már nem megy le, nem lehet itt vigyázni semmire. Nem szeretem az ilyet, ami hirtelen történne. Nem bírom megfogni. Na, hogy kell vissza? Ez a 36 óra, én nem tudom, hogy ez az, hogy még ennyit fog menni. Még nem örül az aksi. Mindegy, itt már szét van baszva valami. Jön befele a hideg. Ja, egész jó be lehet lakni egyébként, a kedvenc tachográfom van benne. 1 óra 4 perc állok itt. Hogy van, még 11 percet vezethetnék, vagy dolgozhatnék, és talán 11 óra pihenő jön. Ezért szeretem ezt a tachográfot, mert ez egyértelműen kiírja, hogy mi van. Nem úgy, mint a többi titkolózik. Azt akkor nem tudom, hogy most hány percnél járok. Mert régen írtam én is, mint a nagy öregek, hogy miért nem írom. Hát persze írtam én is, de hát írkálja a franc, ezt érted, hogy most tényleg megállsz 5 percre, átnyomsz 4 perc pihenőt, meg 1 perc munkát, és akkor most számolgassad naponta egy csomószor, hogy most akkor mennyinél jársz. Á, nem. Nem, ez jó. És ezek szerint akkor 3 9 órás pihenő lehet, meg 15 órás munkaidő, mert hogy 3-at engedett a héten. Úgyhogy azért mondom, hogy ma ugye nem is tudtunk dolgozni, hál' Istennek, ma nem dolgoztunk csak vagy 12 órát. Kb. Na mindegy. Azt mondja, itt van még egy ilyen irattartó, ami hasznos. Hát, ez a Stobart-os... mi ez? Tudod, ez amit... Amin írsz? Na hát ez pont nem fér bele. De legalább bezárni be lehet. Itt meg még egy ilyen irattartó. Majd ez is. Aztán ennyi nagyjából. Nagyon ugye nincsen össze, meg itt bepakolva, meg ilyenek, mert hogy úgyis rakom ki még holnap péntek. Aztán szombat, még 2 napot vagyok benne, és akkor hétfőn megkapom a sajátomat. Nem lesz itt ilyen csicsa-micsa, hogy ide beköltözünk, azt itt fogunk lakni, azért annyira nem éljük bele ebbe magunkat. Annyi, hogy amit a Fiatba akartam, zászlót, azt ide megpróbáljuk fellógatni, hogy azért nézzen ki valahogy, meg itt tudom én, mondom, az annyira nem, hogy itt mit tudom én. Meg a Debrecenes zászlómat kirakom, hogy azért ne felejtsük el, hogy honnan jöttünk. De ennyi, nagyon itt nem lesz itt ilyen beköltözés, hogy tévé, meg házi mozi rendszer, meg ilyen anyám kínja, mert azért annyira azért nem érdekel minket ez a dolog. Mint ahogy eddig se érdekelt. Na, úgyhogy ez van. Hát majd valamikor, nem ígérem meg mikor, de majd lesz valamikor ilyen. Hát majd, hogyha azért benne laktam már pár hete, hogy azért még egyszer azért átnézzük, hogy akkor mi van egy ilyen külön videóban, meg nyomkodom ennek a műszerfalát, és már most jöttem rá dolgokra, amik jók. Úgyhogy majd azt is, hogy mi hogy működik. Aztán ennyi mondom, valószínűleg ugyanért fogok kapni,
Minden hetelősnek ilyen autója van, kivéve akinek nem. De olyan nagyon kevés van, akinek még a régi van. És aztán nyomjuk, mint az állat. Igen, ez például, hát most elmondom, ezt, hogyha elhúzod odáig, meg a másikat is elhúzod odáig, középen cipzáról össze lehetne húzni, aminek én szerintem az ég egyadta világon, opa, semmi értelme nincsen. Ráadásul össze sem megy a cipzár. Úgyhogy ez egy fasság szerintem. A DAF-nál el lehetett húzni normálisan, és akkor fette ugye egymást a kettő, középen nem volt rés. Hát itt egy kicsit jobban oda kell figyelni, hogy középen ne legyen rés. Apróságok, mondom, hogy DAF-val jobban jártunk volna, de jó lesz ez is. Majd megszokjuk valahogy. Pedig mindegy. Hát neked is van, hogy szar a munkát, hát most ez is egy ilyen dolog, hát most nem tudsz mit csinálni. Amúgy az ágy az jónak tűnt az éjszaka, jó kemény, amit szeretek. Vastag a szivacs, de van tartása, nem süpped meg ilyenek. Jó volt az ágy, amúgy nem azzal volt a probléma. Fűtés is jó, bekapcsoltam, azt utána, fú, nem is tudom, vagy kettőt, vagy hármat tekertem ezen. Valami ilyesmi. Okátta a meleget, mint az állat, nem spórolt semmivel, úgyhogy jó a fűtés benne. Na, úgyhogy hány óra van? 17:30, most járt le a 13 órám. Tahó szerint van még 7 perc. Aztán szerintem rakom össze ezt a videót is, meg... Oj, meg a... Mi a másik, a város, vagy az utazósat is, még az is, mondjuk az ma majd készen van. Azt is rakom össze. Háj, aztán fekszek le, mert van, ki voltam ma nagyon már, meg kell állnom egy órára aludni, mert nem bírtam tovább menni. Na mondom, fasza. Úgyhogy ennyi van. Találkozunk a sajátomból. A sajátomból. A nevemre veszem. A nevemre íratom az autót. Tényleg, majd lehúzzuk róla ezt, ilyen nevek vannak az autón, azt felírom, hogy a Benji kamionja. Szemedet vegyed lefele róla. Hétvégén nem adhatjátok ki senkinek. Haza fogom vinni a kulcsot. Mondom, sőt, hegeztek rá a lakatot. Új lenyomatosra csinálom meg az indítóját. Meg retina szkenneresre. Na jó van. Szevasztok.